ugye te is jelentkezél. Igen. Akkor... Igen, már ki kell vennem a fülemből a fülhallgatót, mert visszhangozni fogok magamnak. Igen, tehát én filmrendező vagyok, Csilla Gárdának, nem tudom, hogy hallatszik, jól fejlődik, igen. Tehát én 2010 óta hát tulajdonképpen azt próbálom megkövetni, hogy a nép, vagy tehát a nép mit csinál, mit gondol, mit tesz. Sokkal kevésbé azt, hogy mi történik a parlamentben, mert ugye azt én úgy láttam, hogy a parlamentben a Fidesszel szemben valóságos és értékelhető ellenállást, vagy bármiféle dolgot, amit elértek volna, otthon nem tudtak. Tehát amit itt Magyarországon az elmúlt 8 évben elértek, azt az utcán érték el. Ez egy megfigyelés. Tehát, hogy ugye most önök a parlamentbe készülnek, én örülök, hogy azt mondják, amit mondtak, ugye Juhász Péter távozása és felállása után kicsit közelebb kerültek egymáshoz. Én egy kérdést szeretnék föltenni, illetve egy tanácsot adni, hogy azon gondolkodjanak el, hogy az a film, amit én most itt készítek, mit fog önöknek mondani abban az esetben, hogyha a Fidesz elveszti a választásokat, és önök valahogy megnyeri, és ugyanez a film, ugyanez az anyag mit fog önöknek adott esetben önökről mondani, hogyha elvesztik. Köszönöm szépen, Ádám, nagyon jó kérdés. Ki szeretné kezdeni? Egyrészt azt gondolom, hogy van igazság az elhangzottakban, de azt is gondolom ugyanakkor, hogy amellett, hogy fővárosi közgyűlésben, parlamentben, kerületi közgyűlésekben mindannyian küzdöttünk, emellett mindannyian részt vettünk az utcai ellenállásban is. Pontosan tudjuk egymásról, és azt gondolom, hogy Csilla Gárdám is találkozott velem kint a Ligetbe, vagy találkozhatott velem kint az Orci téren. Igen, az ellenállásnak egyik teret a parlament, és a legkevésbé sem jelenti azt, hogyha valaki beül a parlamentbe, akkor az be van falazva. És azt gondolom, hogy mi fog jelenteni a film. Én azt gondolom, hogy az Orbán rendszernek leváltható, és azt gondolom, hogy azt fogja jelezni nekünk, hogy mennyire sokan és mennyire elkötelezetten küzdöttünk azért, hogy végre megszabaduljunk Orbán Viktortól és csatlósaitól, és azt gondolom, hogy a gyerekeimnek, unokáimnak pedig azt fogja jelenteni, hogy úristen, ilyen világ is volt 21. században, pedig azt gondolom, hogy a rendszerváltás után nem nagyon sokan gondoltuk volna, hogy még egyszer valami hasonló fölépülnek. Én nagyon jól érzem magam itt köztetek, és a jelöltársak között is. Nem csak azért, mert nem, nekem kell kezdeni a nekre a válaszodás, hanem... Hanem egyébként is. És pontosan a kérdés nem feltétlenül értette. De én nem gondolom azt, hogy a videó megnézése után jól vagy rosszul érezném magamat, vagy magunkat. Én a mozgalmam nevében tudok beszélni, mi az elmúlt egy évben, ha bár sok hibát vétettünk, és volt, hogy sok butaságot is mondtunk, de azt mindig tiszta őszintességgel és becsülettel tettük. Mi a mozgalmi politizálásban, a közösségszervezésben hiszünk, népszavazásokban hiszünk, nagy utcai megmozdulásokban hiszünk. Éjszakai akcióban hiszünk, abban, hogy eszközt kell adni az emberek kezébe, legyen az egy matrica, egy üzenet a NER-rel szemben, amit utána a fiataltól egészen az idősekig mindenki ki tud ragasztani és el tudja mondani a véleményét a rendszerrel szemben. Szerintünk ez az, ami az embereket bevonja
politizálásba, és szerintem ez az, amire szükség van, mert számomra a legnagyobb tragédiája a nemzetnek nem csak az, hogy 500 ezer ember elhagyja ezt, vagy elhagyta ezt az országot, hanem az is, hogy politikai apátiában vannak sok millióan. És nem hisznek már bennünk, nem hisznek már magyarokban, a magyar nemzet jobb jövőjében nem hisznek, és ezt kell nekünk visszaadni, és szerintem ez a mozgalmi politizálásban rejlik. Úgyhogy annak ellenére, hogy hibázzik minden ember és minden közösség, azt gondolom, hogy szerintem mindannyian tiszta a lelkiismerettel tudunk majd visszanézni ezekre az időkre. És hogyha sikerül itt nekünk valamit alkotunk ebben a választókerületben, akkor nem a kollég Istvánnak fogják hívni ezt a választókerületi képviselőt. Igen, köszönöm szépen, és ez már mindenképp egy nagy előre mozdulás lenne a következő éveket. Nem véletlenül, hogy itt vagyunk. Tehát ez az egész választókörzet szerintem országos szinten is nagyon szimbolikus, és nem csak azért, mert kialakult ez a helyzet, ez eleve egy nagyon szimbolikus körzet. Itt történnek nagyon sok esetben, és ezzel most nem lesz szólva az országnak bármely részét, itt történnek azok az országos jelentőségű események, amikre aztán utána történelmi eseményként emlékszünk, amit utána ünneplünk, akár a múzeumnál, akár a Corbyn közben, akár máshol. Tehát nagyon is szimbolikus helyen vagyunk, és nagyon is szimbolikus időpillanatban vagyunk, nem tudom, hogy elhangzott-e korábban, hogy Gábornak van egyébként. És azért van Gábornak, mert március 24-e van, mi fog történni 9 hónap múlva? Hát karácsony lesz, ugye? És Gábor az Isten üzenete a hagyomány szerint. Úgyhogy egy nagyon-nagyon fontos időpillanatban vagyunk. Én azt gondolom, hogy itt akár megfogalmazhatnak nagyon fontos elgondolások, amik aztán testre tölthetnek. És azt gondolom, hogy ez a mi felelősségünk hármunkért, hogy fontos elgondolások aztán testre töltsenek, és megakadályozzuk azt, hogy az országnak további pusztulásáért dolgozzon egy Fidesz-KDNP nevű maffia közösség. Azt gondolom, hogy a kérdésre visszatérve, én szerintem mind a hárman, de a magam nevében mindenképpen mondom, hogy amit mondtam, azt komolyan gondolom, akkor is, ha győzünk, és akkor is, ha kevésbé győzünk. Én azt szeretném nyilván, hogy győznénk, ez a célom, hogy kormányváltás legyen, és azt szeretném, hogy ezt a filmet nagy örömmel tudnának későbbiekben is nézni, és nem tudom, hogy a győződve itt fontos dolgok hangzottak el, és örömmel fogunk tudni nézni.